Aztán most eljött ez a pillanat. Yeah! Ha minden jól ment a beállításoknál, akkor most át kellett ugranotok egy reklámot, tekintve, hogy YouTube partner lettem. Fogalmam sincs, hogy mit jelent. Sapkás Sanyi, Sapkás Sanyi. Szóval ez történik, amikor nagy lelkesen beregisztrálsz a Pottermore-ra. Világéletedben azt gondoltad, hogy holóhátas vagy, és aztán Rowling úgy gondolja, hogy berak téged a Mardekárba. Ennek okán egy olyan fajta identitás zavarba kerülsz, megkéred a barátnőd nagymuterját, hogy kössön neked Mardekáros sálat, és ez lesz a végeredmény, egy nagyon szép sál. Mi történik akkor, hogyha megkérdez, hogy kössön neked kesztyűt? Én macska. Hát mi van? Azért nyilván egy angol-hondú nyelvű nevelkedett macska nyilván nem fogja érteni azt a szót például, hogy macska. Ebből ő csak annyit ért, hogy ellenben, hogyha azt mondod, hogy Jenzi, what up buddy? Your fur is in my face. Akkor ezt pedig nyilván érti. Tehát az idei téli divat extra large kesztyűk. A háttér, mint látjátok, megváltozott. A helyzet az, hogy már nagyjából 2 vagy 3 hete lakunk ebben a kifejezetten szép házban, és kezdjük úgy belakni. Ez a legjobb mércéje annak, hogy az ember mennyire érzi otthon magát egy helyen, szóval hogy mennyire békésen tudja kiereszteni a... tudjátok. Halloween. Teljesen 180 fokos fordulatot vett a véleményem a Halloweenról. Volt bennem egy picit egy olyan gondolat, hogy ez megint egy ilyen Amerikából átvett ünnepszerűség nálunk. Szerintem még mindig egy olyan furcsa fázisban van. Valaki ünnepli, valaki nem ünnepli, valaki csak félig ünnepli. Itt az egész óriási nagy rás. Voltunk egy olyan üzletben, ami kizárólag Halloween előtti 2 héttel nyit ki. Az elektronosan vezérelt műanyag csontvázattól kezdve nem tudom, a lefejezett baby bábukig, egyszerűen minden volt. Egyáltalán nem éreztem, hogy ez a Halloween itt egy ilyen erőltetett dolog. Voltunk egy olyan farmon konkrétan, ahol rengeteg ilyen tök közül lehetett választani, utána masírozó kisgyerekek. Volt egy olyan dinamikája az egész Halloweennek, és nyilván úgy, hogy mindenki komolyan vette. Egy igazi és egy valós ünnepnek éltem át. Otthon nem nagyon működne ez a vadidegenekhez való bekopogás cukorkáért. Harry, need your soul. Teljes válaszélséggel föl vagyok készülve az első észak-amerikai karácsonyomra. Ugye nálunk a Mikulás az december 6, és nálunk ez a kis Jézuska van. A Mikulás sztori is azért valahol sánti. Minden gyereknek egy éjszaka alatt kipostázni az ajándékot, szóval azért nyilván ebben is van egy olyan csavar, hogyha ezt az egészet átültetjük egy olyan történetbe, ahol a Mikulás az igazából egy kis Jézus. Mi az, hogy kis Jézus? Egy 5 éves kis Jézus? Vagy egy konkrétan csecsemő kis Jézus? És akkor egy csecsemő hogyan tudná az ajándékokat kezelni? Számomra teljesen egyértelmű volt, hogy a kis Jézus intézi az egészet, és neki kell majd a levelet címezni. Nem tudom, hogy aztán majd megkapjuk a PlayStation-t. Végül is működött, szóval ki tudja. December környékén megpróbálok majd utána járni. Ez az update azért, hogy tudjátok, hogy még élek. Bye!